Drága szerelmem, hát eljött ez a nap is, immár férj és feleségként állunk egymás előtt. Imádkoztam érte, hogy megtaláljalak. Talán ezt még sosem meséltem, de mielőtt megismertelek, hónapokig úgy aludtam, hogy beágyaztam magam mellett még egy nagy párnát, alatta egy cetlivel. Ezen csak ennyi állt, ő. Tudtam, hogy érkezel, de azt nem, hogy mikor. És az sem, hogy ilyen elsöprő erővel robbansz az életembe, és bontod le a szívem köré épített falakat. Drága kis feleségem, most már te hozzám, én pedig hozzá tartozom örökké. Tudom, hogy az élet nem mindig könnyű, de biztos vagyok benne, hogy együtt minden akadályt legyőzünk. Ígérem, hogy mindig itt leszek melletted, támogatlak, szeretlek és megvédelek minden helyzetben. A szívemben mindig te leszel az első, és minden nap azon leszek, hogy boldoggá tegyem az életed. Várom, hogy együtt írjuk meg a közös történetünk következő fejezeteit. Kéz a kézben, mindenen át. Te vagy a világom, és örökké hálás leszek, hogy a feleségem vagy. Szeretlek most és mindörökké. Kijelentede Urbán Simonetta, hogy az itt jelenlévő Hatvani Áronnal házasságot kötsz? Igen. Kijelentede Hatvani Áron, hogy az itt jelenlévő Urbán Simonettával házasságot kötsz? Igen. Egybehangzó kijelentésetek alapján megállapítom, hogy Hatvani Urbán Simonetta és Hatvani Áron a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. Most megkérlek benneteket, hogy pecsételjétek meg eskütöket az első hitvesi csókkal. Babe, you read my mind and know what I
girl that can love me all through the night, and that's what I like. Yeah. Put you in a long dress, I'll put you in my t-shirt. Either way, you're a sight for these sore eyes. Yeah, morning, noon, or night, you got what I like. I wake up, bless each day, thank God I found you. Something about you. There ain't never gonna be such a good girl that can love me all through the night, and that's what I like.